Sziasztok! Eljött az az újabb könyvajánló, amit valamelyik videóban említettem nektek, hogy be fogom mutatni, és ez a könyv, hogyha esetleg emlékeztek rá, akkor a Varázsbolt címet viseli, így mutatom. Az alcíme pedig egy idegsebész lebilincselő története az agy rejtelmeiről és a szív titkairól, és megmondom őszintén, hogy mivel idegsebész, agy rejtelmei, szív titkai, én egyáltalán nem arra számítottam, mert a címe alapján meg aztán pláne nem, amit ez a könyv igazából ad. Én azt tudom mondani, több mint 30 év után, hogy ezen az úton járok, amit én alternatív útnak nevezek, hogy ez egyébként kincset ér, és nagyon letisztáz bizonyos dolgokat. Több olyan beszélgetésem volt, fogalmazzunk így, vagy akár még konzultáció is, amikor valaki kérdezte azt, hogy melyik irányba induljon el, hogy melyik az a módszer, amit igazán használjon, hát egyrészt az, amit ő magáénak érez, de hogy valóban igaz, hogy a mai világban nagyon-nagyon sok módszer, nagyon-nagyon sok lehetőség van arra, hogy egy olyan életet teremtsünk magunknak, amit szeretnénk. Mindig ez volt az ember célja, én azt gondolom, hogy amikor még nem voltak ilyen módszerek, akkor a fizikai cselekedettel próbált mindenki magának egyre jobb és jobb életet teremteni és megtalálni ezáltal a boldogságot, tehát ez nem a mostani kornak a vívmánya. Én azt gondolom, hogy amit én a csatornámon közvetítek, hogy arra fókuszálj, amit szeretnél, az az egyik legjobb dolog, és az, hogy mellette bizonyos módszerek hozzátesznek annyival, hogy teszem azt egy hitrendszer tisztítással meggyorsítható egy-egy ilyen folyamat, az már csak bónusz, csak én azt látom egyébként, hogy ha valaki szereti, akkor láthatjátok a kis cicámat itt mögöttem. Az előbb egy kicsit megállítottam a videót, még átsétált itt a videónál. Szóval, hogy én azt látom, hogy ez a hatalmas kínálat, ez igazából az alapokat valahogy elfedi, és nagyon sok ember ebbe bele tud gabajodni, és pont arra nem figyel oda, amiről például én is folyamatosan beszélek. És ez a könyv azért jó, és szerintem ez tényleg egy fenomenálisan jó könyv, és nagyon jó stílusban van megírva, erre sem számítottam, én azt gondoltam, hogy na, ez biztos egy száraz valami lesz, de mondom, letehetetlen maga a könyv, és megmutatja azokat az alapokat, ami egyébként minden módszerben benne van, hogy hogyan tudod elérni a célodat úgy, hogy elképzeled, és leírja, hogy mekkora nagy dolgokat ért ő el a képzelete erejével, és azzal, hogy bármi is történt, ő meg tudta tenni azt, hogy kizárja a külvilágot, és csak arra fókuszál, amit ő egyébként szeretne. Viszont a könyv második részében, ha lehet így fogalmazni, van egy olyan dolog, ami, na hát ezt már nem tudtam így kiszámítani, szóval a könyv második részében van egy olyan dolog, amit most nem fogok elmondani, mert akkor nem olvasnátok el ezt a könyvet. Én mindenkinek nagyon nagy szeretettel ajánlom, mert nagyon-nagyon egyszerű módszer, és higgyétek el, hogy mindennek ez az alapja. Mindennek az az alapja, hogy megtanuljátok a képzeleteteket kordában tartani, és olyan irányba fókuszálni, vagy olyan irányba irányítani, amilyen irányba szeretnétek, hogy az életetek alakuljon, és itt van az a nagyon-nagyon fontos dolog, amit szintén már most is elmondtam, és nagyon sokan elmondanak, hogy teljesen mindegy, hogy mi van a külvilágban, te csak arra fókuszálj, amire vágysz, amit szeretnél, és előbb-utóbb ez meg fog érkezni a fizikai valóságodba, és hogy a könyv második részében mi van, azt pedig olvassátok el. Én tényleg azt mondom, hogy ha valaki elveszett a különböző módszerek, könyvek forgatagában, akkor menjen vissza az alapokhoz, amit egyébként minden fejlettebb, jelenleg nagyon felkapott módszer is tartalmaz, amiben természetesen vannak nagyon-nagyon jó momentumok, ahogy az előbb is mondtam, egy-egy hitrendszernek a lecserélése, de hogyha türelmes vagy, és majd meg fogjátok látni, hogy hány évig alkalmazta
ezt a módszert. Tehát nem arról volt szó, hogy na, én ma meditáltam egyet, és akkor holnap reggel megkaptam mindent. Itt évekről van szó, amikor már az élete részévé vált ez az egész, amit ő tanult, és és hogyha te kitartó vagy, te türelmes vagy saját magaddal, és ami nagyon-nagyon lényeges, hiszel saját magadban, akkor te is elérheted azt az életet, amit szeretnél. Mert nagyon fontos a mai általam instantnak nevezett világban az, hogy legyen annyi türelmünk, amíg tényleg el tudjuk érni azt az állapotot, azt a bizonyosságot, ami által megjelenik a kívánt eredmény az életünkben, és kételkedés nélkül tegyük ezt. És nekem ez a könyv azt adta újdonság gyanánt, hogy látom azt, hogy mekkora hittel képzelt el a céljait a könyv szerzője, és szinte lehetetlen dolgokat is megvalósított ezáltal. És hogyha ezt elsajátítjátok, akkor nyert ügyetek van, és akkor meg lesz az az élet, amit mindig is szerettetek volna. Szóval a Varázsbolt az egy nagyon jó stílusban megírt, számomra, még egyszer mondom, letetetlen könyv volt, majdnem egy ültőhelyemben olvastam el, de hatalmas érték van benne, csak észre kell venni az értéket, amit képvisel, meg ami benne van, és még egy dolog, csinálni kell azokat a gyakorlatokat, és ez nem csak erre a könyvre igaz, hanem bármely könyvet elolvastok, bármely előadást meghallgattok, hogyha nem csináljátok, akkor hallgathatjátok 15 évig, és nagyon jól fogjátok magatokat érezni, és adott nektek egy élményt, de attól, hogy elolvasol valamit, semmi nem fog megváltozni az életedben. Akkor fog megváltozni, hogyha az elolvasottak hatására valamit cselekszel, vagy legalább a nézőpontodat megváltoztatod valamiről. Én jó olvasást kívánok, hogyha kedvet kaptatok a Varázsbolthoz. Sziasztok!